nagyon érdekes fújás és zúgás halszodik a videón. Nagyon remélem fog hallatszódni. Sziasztok! Újból útnak indulunk. A mai történet, a mai kaland itt Kolozsváron fog történni. És maradjatok a videó végéig, hisz egy nagy meglepő van a videó végén. Hátizsákostól elindultunk a meglepi hely fele. Nem tudom, hogyha láttátok a Gladiátor filmet, azt a régebbit, ahol megy haza Maximus, és pont egy ilyen, jó, ez most mondjuk nem búza, de egy ilyen helyen megy végig. Gyönyörű, gyönyörű. Kicsi haver, találkoztunk egy óriási pókkal, megyünk és nem zavarjuk tovább. Nem tudom, hogy csináljuk, de bármerre megyünk, találunk szedret, ahogyan itt is. Nézzétek csak! Különbség csak az, hogy ezek még sajnos nincsenek megérve, még nem ehetem meg őket. Útközben kaptunk egy kis vackorfát, némilyen gyönyörű. Hát te mit jársz? Ó, milyen sokan vagytok itten. Megijesztetted Breki urat. Lassan közeledünk a helyhez, ahol fogunk ma filmezni. Bemutassuk nektek az erdő rejtélyeit. És majd meglássátok, hogy nem hiába jöttem ebbe a pólóba a mai nap, úgyhogy hallgassuk meg a sztorikat. A hely kezd minél kísértetiesebb lenni. Kaptunk egy érdekes gombát a fán, amit őszintén nem tudjuk, hogy mi ez, de utána fogunk nézni, és le fogjuk írni nektek, vagy elmagyarázzuk. Láttunk medvét. Csak halkan. Most minden viccet félretéve kaptunk valamiket az erdőben. Mint mondta Dávid is nektek, ez a hely nagyon érdekes és misztikus. A boszorkányságot észleltek itt, és különböző fós sztorikat is tudni kell róla. Sétálás közben persze elvitt az intuícióm egy olyan kis helyre, ahol találtam valamit, mert mindig oda visz az intuícióm, ahol találok valami érdekeset. Megmutatom. Ezt nem én csináltam bizony. Sétálás közben találtam egy kicsi oltárt, egy kicsi feláldozást, ajándékot az anya természetnek. Amúgy szép. Valójában a kellős közepébe léptem bele egy körnek. Az előbb vettem észre, hogy nem csak ez a kicsi
oltárka van, hanem egy egész kör. Egy egész kör. Kis feláldozási növények, valójában növények, mást nem találtam. Valaki nagyon szereti ezt a helyet, kerektisztás részt. Itt is van egy régi csokor, amihez hozzáillesztettek nem régen egy új ágacskát. És persze valakinek a kis lakása. Úgy szintén érdekes dolgok. Itt már ennivaló, só, biztonságért, tisztánlátásért. Úgy látom, ez az egész kis zóna tele van feláldozásokkal, virágokkal, növényekkel, ennivalóval az előbb, ahogy láttátok. Gyönyörű virágokat tettek ide, és ennivaló. Szép, szép. Tele van ez a hely szénnel, körülvéve szénnel. Nem tudom, hogy itt mi történt, de biztos, hogy nem sütötte senki itt a szalonáját. Megérkeztünk az én egyik kedvenc helyemre, a kerektisztásra. Ez egy nagyon misztikus, nagyon rejtélyes hely. Gyertek! Több bejárata van. Ha jól számoltam, 6. Megérkeztünk a tisztás kellős közepére. Ez abban érdekes, hogy nincs növényzet, olyan szinten, hogy nincs fa. Próbáltak ültetni fákat, próbáltak sok mindent csinálni, hogy nőjön valami, de sajnos csak fű nő itt és egy pár növény. Felmérték a talajt is, nem kaptak semmi anomáliát, szóval nem lehet tudni, hogy miért, de itt történtek dolgok. A tisztás körül szinte minden fának ilyen furcsa görbülete van, és nagy része befele hajlik a tisztás fele. Ezt úgy sejtik, hogy azért van így, mivel az a bizonyos UFO jelenség, amikor megtörtént, a szél és az energia által, ezek a fák ugyebár zsengébbek voltak és fiatalabbak, bevonzott, behajlott a tisztás fele, és azóta így is maradtak. Nem tudom, hogy van ez, de minél jobban mélyülünk bele a témába, és próbáljuk leforgatni ezt a kis videót, annál jobban meg vagyunk zavarva, emberek járkálnak körül, ordibálás van. Valami van, hogy nem, valamiért mi nagyon nehezen tudjuk ezt a videót megcsinálni. Szóval, a Holya erdő Kolozsváron található, 295 hektár kb. Akkora nagysága van. A nevét úgy gondolják, hogy egy pásztorról kapta, aki 200 nyájával eltűnt az erdőben, valahol az erdő közelében. Hogy honnan is jön ez az egész UFO-s sztori, 1968-ban Émile Barnier feleségével kijött ide kempingezni, kis piknikezni, és miközben ültek a tisztáson, a tisztás mellett vagyunk most, észrevett valamit az égen, elővette a fényképezőgépét és készített pár fotót. Ezt mindjárt fogjátok látni a videóban. Ezek a fotók, amiket Émile Barnier készített, világhírű
ufós fotók lettek belőle, és itt jön a képbe Alexandru Sift egy pár évvel később. Ő egy román kutató és biológus volt, aki mivel látta ezeket a képeket és hallott bárnyának az esetéről, eljött és felméréseket készített az erdőben. Erről naplót is készített, felmérte a talajt, kapott különféle mágneses energiákat itt a talajban, és úgy gondolta, hogy ezzel is magyarázható az, hogy a kerektisztáson nem nő fa. Alexandru Sift különböző gépeket hozott, amivel próbálta felmérni a terepet. Ezek a gépek ingadozni kezdtek, és kezdtek rosszul működni. A mágneses térerők miatt a mágneses energiák nagyon erősek voltak. Sőt, sok műszer is romlott. Ő fel is jegyzett a fákról, hogy milyen torz alakjuk van és milyen furcsa alakjuk van, és különféle fényjelenségeket is feljegyzett a naplójában. 1993-ban Alexandru Sift sajnos váratlanul elhunyt, és minden feljegyzése és a naplója is hirtelen eltűnt. És ez tovább fokozta az erdőnek a misztikumát. Felvettünk egy rövid videót, nem tudom mennyire fog hallatszódni a nagy videón, nekem felállt a szőr a kezemen és a hátamon. Nagyon érdekes fújás és zúgás halszódik a videón. Nagyon remélem fog hallatszódni. Itt a kerektisztáson régen a pogányok különböző rituálékat folytattak, emberi áldozatokat mutattak be. Ez is magyarázhatja a különböző szellemi energiákat. Sok látogató szédülésről és szorongásról számol be, amikor belép ide a tisztásra. Nagyon sokan hangokat, suttogásokat, lépteket és szellemszerű alakokat látnak az erdőben. Tartunk egy 5 perc szünetet. Egy kicsit creepy. Szóval egy kicsit creepy kezd lenni minden. Jelenkezünk. Videóforgatásunk közben rájöttünk, hogy egyre jobban kezd beborulni. Ebből bizony úgy látjuk, hogy óriási vihar lesz. Behúzottunk az erdőbe, mivel jött egy hatalmas zápor. Szerintem bőrre fogunk ázni. De kb. Így néz ki kint. Kerektisztás mellett vagyunk. Ez a nap kezd egyre érdekesebb lenni. Behúzottunk egy fa alá. Nézzek Katát, hogy néz ki. Zuhog az eső. Egy olyan 20-25 percre, fél órára vagyunk a kocsitól. Úgyhogy szerintem addig nagyon el fogunk ázni, de hát lassan. Ez van. Ez mindjárt van. bebújj, Dávid. Erről szól a Vadonkeszt. Beszéltünk a szellem jelenségekről, hát most Kata ilyen szellem lett. Így zuhog az eső. Jó lesz. Még egy kicsit a kocsinál vagyunk. Megálltunk egy kicsit, bebújtunk ez a micsoda alá, amit hoztunk magunkkal. Pokróc alá. Pokróc alá. És van egy kis meglepi nekem, nekünk és nektek is. Évek óta járom az erdőket, soha nem találtam szarvat. Nézzétek meg, de gyönyörű. Megérte bejönni az erdőbe. Kis szuvenír, visszük haza.
Gyönyörű. Wow! Dávid 6 kilométer előre. Jövök! Nem elég az, hogy szét vagyunk ázva, már ez is teljesen vizes, használhatatlan, és még mindig találunk fura dolgokat. Nézzétek meg, mit például. Na, most mondd meg! Gyere, magyarázzuk ki! Szerintetek miért van egy cucli a fán a hólyaerdőben? Cseppet se creepy. Cseppet se. Nem is tudom, ha jöttünk ezen az úton egyáltalán. Ugye? Nem hiszem. Az út amúgy ott van, egy kicsit kijön, másik. Valahol, igen. Rövidítünk. Gyerekek, másik fura dolog. Ez a bugyka tiszta. És Tiszta. amúgy lehet, hogy hülyén fog hangzani, de megszagoltam. És elég vas szaga van, szóval szerintem menjünk. Szerintem, igen, szerintem kéne kicsit sietni. Közben majdnem az autóhoz értünk már, és útközben találtunk egy íjat, amit valaki itt hagyott, amit tök hasznos, nagyon jól működik, csak kellenek nyilak is. Amúgy itt is egy csomó kicsi pöfeteget találtunk, mint ahogy mutattam nektek a múltkori videóban. A lovak nyugodtan legelnek és szórakoznak, amúgy gyönyörűséges lovak. Még mindig szakad az eső, nem gond. Hoppá. Búcsút intünk az UFO helytől, és sajnos nem találtuk meg a felakasztott babákat, amiket láttunk a múltkor. Még el fogunk jönni legközelebb, hát hogyha megtaláljuk őket. Lassan visszaértünk a kocsihoz, és vége a mai utazásnak. Találkozunk a következő videón. És elindultunk mezitlábos vezetéssel. A videónak még nincs vége, úgyhogy maradjatok még egy picit. És mivel az eső egy kicsit elriasztott minket a meséléstől, el fogjuk nektek mesélni most, vagyis Dávid fog elmesélni nektek most. Van egy helyi történet, és hallgassátok. Szóval ott maradtunk el, hogy meséltük a történeteket. Ez egy kislányról szól, aki ilyen 5-6 éves korában eltűnt az erdőben. Évekig, hosszú évekig a szülei, meg a családja, meg az emberek nem kapták. És jó pár év után visszatért a kislány. Ugyanúgy nézett ki, ugyanazokban a ruhákban, ugyanannyi évesen, mint ahogy eltűnt. És megmagyarázhatatlan, a szülei már öregek lettek, a környezet, meg a falubeliek már sokan ki is haltak, és nem tudják, változva. igen, és nem tudják megmagyarázni, hogy hogyan is történhetett ez. Ha tudtok valami újdonságot, vagy olyan dolgokat, amiket nem mondtunk, nagyon szívesen várjuk kommentbe őket, írjátok le, és talán majd fogunk tudni róla is mesélni, és ha legközelebb még elmegyünk a hólyába a babákat keresni, akkor talán megtudunk új infókat. És még egy dolog, bocs, szabadba vágtam, még egy dolog, ami nagyon fontos. Ha veletek is történt valaha valamilyen furcsa, megmagyarázhatatlan sztori, írjátok le kommentben, és fogunk válaszolni mindegyik kommentre, egyenként fogunk válaszolni, úgyhogy... Minél hamarabb. Igen, úgyhogy várjuk a sztoritokat. Nem felejtettük el a meglepit. Nagyon szépen megköszönjük SpellQ barátunknak. Készített nekünk egy spéci zenét, ami csak a Vadonkeresztről szól. Bizonyám, köszönjük szépen, SpellQ. Lehet hallottátok az elmúlt videónkon, a videó kezdésnél ment a számból egy kis rész. Eljátszuk most nektek. Szóval nem mi, hanem feltesszük most nektek ezt a zenét, hogy hallgassátok meg.
folyó mesél, a csillagfény az úton kísér. Vadon kezd, a vadon bennünk él, Kata és Dávid nyomán útra kél. Vadon kezd, fölött a hajnal zenél, széllel szellemi szívből beszél. Vadon kezd a szabadság